Hello, sziasztok, üdvözlök ismét mindenkit! A mai nap rendhagyó módon nem terméket fogok tesztelni, hanem a már korábban egészen pontosan 3 éve bemutatott Netatmo termosztátnak az ez idő alatt felmerült kérdéseit, problémáit, amit ugye az ügyfelektől kaptunk, ezeket szeretném néhány mondatba kivesézni, hiszen elég kevés információ áll a felhasználók rendelkezésére azzal kapcsolatban, hogy miként, hogyan tudja párosítani egy új modern technikával rendelkező, mondjuk mobiltelefonra ezeket a készülékeket. Elég sok gond, illetve kérdés merült fel ez idő alatt, és ezekre szeretnék néhány megoldási, illetve válasz lehetőséget nyújtani a számotokra. Tartsatok velem, és most iratkozzatok fel YouTube csatornákra, hogy ne maradjatok le hasonló tartalmakról. Vágjunk bele! Elsőként engedjétek meg, hogy az elmúlt 3 év energiamegtakarítási tapasztalatait megosszam veletek. Gyakorlatilag tényleg 3 éve van felszerelve a Netatmo-nak az okos termosztátja nálunk, és ez idő alatt közel 20% évi gázszámla megtakarítást sikerült vele elérni, ami én azt gondolom, hogy azért elég szignifikáns a mai magyar energiaárak tekintetében. Tehát ha valaki spórolni szeretne, akkor mindenképpen egy ajánlható termék ez a készülék. A termék az elmúlt időszakban gyakorlatilag azt hiszem, hogy 2015 környékén jelent meg a forgalomban. 4 éve forgalmazzuk, ez alatt jó pár darabot eladtunk belőle, és 2017-től kiegészíthető már radiátorszeleppel, illetve a társasházak, lakótelepi ingatlanok számára elérhető egy önállóan is működő szelepszett, illetve hát ezekhez lehet nyilván külön szelepeket vásárolni. Ugye ennek az a jellegzetessége, hogy nem kell kazánra kötni, hiszen ott központi fűtés van, hanem a radiátorokon lévő szelepeket lehet lecserélni ilyen okos készülékekre, amik ugye a Wi-Fi-n keresztül gyakorlatilag bárhonnan elérhetők, szabályozhatók, kikapcsolhatók, bekapcsolhatók. És ez a témánk ma, hiszen ezeknek a Wi-Fi-re történő csatlakoztathatósága szokta az elsődleges problémát egy megvásárlás után jelenteni, hiszen nem tudja a felhasználó feltétlenül minden esetben beállítani a terméket, illetve ha be is tudja állítani, nem 100% az, hogy az üzembiztosan is fog működni. Hogy mire gondolok akkor, amikor azt mondom, hogy nem fog üzembiztosan működni? Hát gondoljunk bele abba, hogy maga a termosztát ugye 2 egységből áll, van egy vezérlőegységünk, amit általában normál esetben a falra kell, hogy felszereljünk, ott állítjuk, ahogy egy hagyományos termosztátot is szoktunk állítani. A másik része maga a reléegység, az pedig vagy a kazánba van bekötve, vagy, hogyha ugye vezetékes kapcsolaton van a vezérlésünk, akkor elegendő egy konnektorba bedugni, és ez a reléegység fogja nekünk a Wi-Fi-vel történő párosítást megcsinálni. Na most, hogyha maga a reléegység például egy kazánházba kerül be, a kazán mellé, akkor viszont már gondok lehetnek a Wi-Fi lefedettséggel, hiszen nem biztos és nem feltétlenül 100%-os a Wi-Fi lefedettség az egész ingatlanon belül. Ez általában egy családi háznál jelentett problémát, ahol ugye akár 2-3 épületszint is van. A Wi-Fi-nk megtalálható, tehát maga a router, ahol a net beérkezik a házba, megtalálható mondjuk a középső vagy a felső szinten, van 2-3 betonfödémünk, és mondjuk az alapsorban, vagy a pince szinten lent ott a kazánház, és oda bizony ezeken a betonrétegeken keresztül a Wi-Fi lefedettség nem tökéletes. Ilyenkor jön az, hogy ledobálja a reléegységet a Wi-Fi-ről a rendszer. Ez igencsak kellemetlen tud lenni, és az ilyen Wi-Fi lefedettségbéli problémákra orvosság lehet 3 dolog. Egyszer vehetünk egy repeatert, amit ugye a routertől nyilván egy távolabbi ponton bedugunk a konnektorba, optimalizálja a Wi-Fi-nket, és gyakorlatilag egy normális Wi-Fi lefedettséget próbál biztosítani az ingatlanon belül. A probléma ezzel csak az,
hogy a repeater gyakorlatilag úgy optimalizálja a Wi-Fi hálózatunkat, hogy visszavesz a sávszélességből, viszont a visszavett sávszélességet stabilan tudja tartani. Ez akkor lehet probléma, nyilván a termosztát, illetve a kiegészítők tekintetében ez nem jelent problémát, de hogyha másra is használjuk, vagy mondjuk az a célunk, hogy a házon belül ennek a repeaternek a segítségével ugyanazt a letöltési, feltöltési élményt más készülékeken is használjuk, és nem csak a termosztát véget vesszük magát az eszközt, akkor bizony a sávszélesség szűkülése jelentős problémákat okozhat nekünk. Második megoldás, veszünk egy ilyen áramló készüléket, aminek az egyik felét a routerünk mellett bedugjuk a konnektorba, UTP kábellel csatlakoztatjuk hozzá, és az ellen darabját, tehát a párját ennek a készüléknek megfogjuk, és bedugjuk a kívánt helyen, mondjuk a termosztátunk relé egysége mellett a kazánházba, és a kazánházba gyakorlatilag megjelenik egy internet, ennek egy saját IP címe van, ezt kell beállítanunk, és nem a normál Wi-Fi hálózaton fog működni a termosztátunk, hanem ezen az alternatív IP címen keresztül. Ez általában egy stabilabb verzió, viszont itt megint felmerül a probléma, hogy ha másra is szeretnénk használni ezt az eszközt, tehát nem csak a termosztáthoz, akkor ezeknek a készülékeknek egyetlen egy nagy problémája van, azon kívül, hogy a sávszélességet nem feltétlenül rontja, tehát az internetezési élményünk effektíve nem romolhat, viszont miután saját IP címe van, saját felhasználó neve, ezáltal gyakorlatilag a készülékek egymás közti váltása nem biztos, hogy automatikusan létrejön. Nekem az a tapasztalatom, hogy ha a lakás egyik felébe megvan a router, a másik felébe pedig be van rakva egy ilyen áramlanos készülék, a kettő között, hogyha mondjuk mobiltelefonnal is ide-oda járkálunk a lakásba, automatikusan nem vált át ezek között az eszközök között a net, tehát az itthoni Wi-Fi, és ez megint csak egy probléma, hiszen mindig az egyikre, a fő alapbeállításokban szereplő eszközre próbál csatlakozni egy mobilkészülék, és hát a másikra pedig manuálisan kell bizony rácsatlakoznunk, hogyha normális sávszélességű internetet szeretnénk a lakás másik végében. Van egy harmadik lehetőségünk is, ez pedig nem más, mint egy úgynevezett Wi-Fi mesh rendszer. Ez általában két ilyen egységből szokott állni. Az egyik fele megy a routernél, pont úgy, mint az áramramnál, UTP kábellel a routerbe, a másik fele pedig a lakás egy másik szegletébe elhelyezve, gyakorlatilag csak konnektorba áramra el kell helyeznünk, és hogyha ez megtörtént, akkor a két készülék kapcsolódik egymáshoz, és ezekkel a kapcsolódási pontokkal gyakorlatilag egy tökéletes lefedettséget biztosít a házon belül. És nyilván, hogyha egy nagyobb ingatlanról van szó, több emelet, akkor érdemes minden emeletre egy ilyen készülékre beruházni, és akkor minden emeleten ugyanazt a Wi-Fi sávszélességet fogjuk kapni, és egy hálózati címmel, ami azért hasznos, mert a telefonunk vagy bármilyen mobileszközünk, amit erre a Wi-Fi rendszerre használunk otthon, ezeknek a csatlakozási pontoknak köszönhetően mindig a legerősebb egységre fog csatlakozni, de nem egy alternatív pontra, mint ahogy egy áramlan esetében, hogy van egy saját IP címe, hanem ugyanarra a hálózatra csatlakozik, csak ugye mindig a legerősebb egységéhez, ezáltal nincsenek ilyen váltási problémák a telefon, illetve a mobileszközöknek a Wi-Fi hálózatbéli működését illetően. Ezzel talán a legbiztosabb a Wi-Fi hálózatnak a lefedettsége egy házon belül, és ezzel tud kvázi üzembiztosan működni a termosztátunk, vagy esetleg a szelepünk, hogyha ki van egészítve a termosztát egy szeleppel, vagy hogyha nem önálló családi házba lakunk, hanem mondjuk egy társasházba vagy lakótelepi házba, akkor ott nyilván lokálisan egy szelepszett vagy szelepekkel kiegészített szelepszett az, ami működőképes lehet, de ott is a Wi-Fi lefedettség azért egy nagyon fontos tényezője annak, hogy ezek az eszközök egymás között megfelelően és stabilan tudjanak kommunikálni. A következő általánosan felmerült probléma az, hogy maga a termosztáthoz vagy a szelepszethez kapható, illetve adott
relé egység nem reagál semmire. Tehát ugye ennek a készülék, amikor hálózatra csatlakoztatjuk, vagy akár a kazánhoz, onnan tápot kap, van egy pici visszajelző LED rajta, ennek villognia kell, vagy világítania kell, attól függően, hogy milyen funkcióban van. Sok esetben előfordult már olyan, hogy ez a készülék hiába dugtuk a konnektorba, sajnos nem reagált semmit, nem indult el rajta a villogás. Itt az alján van egy lapka, aminek a funkciója gyakorlatilag egy gomb, illetve egy reset gomb, amivel lehet ezekbe a funkciókba gyakorlatilag lépkedni, és ezzel lehetne lereszetelni az eszközt, ha nincs egyéb hibája. De sajnos egy-két esetben már előfordult, hogy maga a relé egység hibásodott meg. Ilyenkor muszáj szervizhez folyamodnunk, tehát itt már nem tudjuk orvosolni semmiféle praktikával ezt a meghibásodást. Ha bevisszük, általában javítják, vagy cserélik nekünk relatíve gyorsan, hiszen fűtéstechnikai eszközről van szó, a meghibásodott eszközt. Viszont, ami nagyon fontos ebben a dologban, hogy a szelepszettek tekintetében a szelepeket is be kell vinnünk a szervizbe, kompletten fogják cserélni, hiszen a reléhez a két szelep, ami a csomag tartozéka, össze van kódolva, össze vannak programozva, és ezt mi otthon nem szerviz körülmények között nyilván nem fogjuk tudni átprogramozni, hogyha egy új relét hozzáteszünk a rendszerhez, hogy azzal akkor működjön. Tehát muszáj itt sajnos egy komplett csomagot cserélni. A harmadik pedig talán jelen pillanatban legaktuálisabb probléma, az pedig az Android 10 operációs rendszer megjelenésétől eredeztethető, hiszen 2019 őszétől, amióta elérhető ez az oprendszer rengeteg, főleg ugye prémium kategóriás mobiltelefonra, azóta gyakorlatilag számos megkeresés érkezett, hogy amikor vesznek egy ilyen készüléket, nem tudják csatlakoztatni a telefonjukat, ez egy Netatmo termosztátra vagy szelepszetre. Az egészben a vicc az, hogy valóban így van. Míg iPhone-nal, iOS-szel vagy régebbi Android operációs rendszerrel hibátlanul működnek, tehát ugyanaz a készülék simán felprogramozható, felveszi az Energia applikációba a telefonunkat, addig egy Android 10 operációs rendszerrel rendelkező készüléknél ez nem mindig történik meg. Ugyanis a Google rengeteg olyan biztonságtechnikai dolgot épített az Android 10-be, amit hát lehet, hogy nem kellett volna, hiszen ezzel a vásárlók, illetve a felhasználók életét nehezíti meg, hiszen ezek a biztonságtechnikai fejlesztések sajnos rengeteg olyan problémát okoznak, amivel a készülékek gyakorlatilag nem támogatottá válnak, és ezáltal gyakorlatilag nem engedi a relé egységre felprogramozni a telefonnak a szoftverét, hiába tudjuk letölteni minden gond nélkül, látják is egymást a készülékek, egyszerűen nem tudja csatlakoztatni az ügyfél az eszközhöz. Erre is van megoldás, meg lehet kerülni ezt a rendszert egy ügyes trükkel, erre mindjárt kitérek, addig is ne feledjetek el feliratkozni, itt alul, és hogyha bárkinek bármiféle egyéb problémája merülne fel, vagy megfogalmazódik benne kérdés, akkor ne legyetek rest, írjatok itt alul a komment szekcióba, nyugodtan próbáljatok meg feltenni bármiféle kérdést, igyekszünk válaszolni rá, úgyhogy próbáljuk meg interaktívá tenni magát a videónak a lecsengését, hiszen számos probléma ez, amiket felsoroltam, csak a mi látókörünkbe felmerült gondok, viszont én úgy gondolom, hogy sokakat érinthet ez a probléma, amire talán tudunk segíteni az eddigi hallottak alapján, illetve mindjárt mondom, illetve mutatom, hogy milyen megoldás van arra, hogy az Android 10-zel működjön a Netatmo-nak a Energia applikációja. Ez a megoldás pedig nem más, mint hogy kérnünk kell, vagy szükségünk lesz egy másik mobiltelefonra, legyen az egy régebbi androidos készülék, vagy akár egy iOS oprendszerrel rendelkező iPhone, amivel gyakorlatilag annyit kell tennünk, hogy a saját már beregisztrált felhasználó nevünkkel és jelszavunkkal ezen a készüléken telepítenünk és be kell lépnünk az Energia applikációba, ahol is föl kell tanítanunk azt a készüléket, amit éppen szeretnénk, tehát legyen az legfölül smart termosztátunk,
vagy a radiátorszelep szettünk. Ezeket, ha kiválasztjuk, akkor gyakorlatilag csatlakoztatnunk kell a konnektorba, föltanítani a készülékre, és akkor onnantól kezdve mindenféle információ felkerül, maga az eszköznek a működtetése felkerül a barátnak vagy a családtagnak a telefonjára, és hogyha ez megtörtént, teljesen üzembiztosan működik, tehát kipróbáltuk, hogy tudjuk állítani a szelepeket, és minden egyéb más funkció hibátlanul megy, akkor a főmenü után, amikor kiválasztjuk azt, hogy milyen készüléket szeretnénk programozni, van egy alsó sor, hogy adunk engedélyt másnak arra, hogy használja a mi eszközünket. Ilyenkor, ha ezt kiválasztjuk, akkor gyakorlatilag itt megadhatunk egy e-mail címet, és az e-mail címnek köszönhetően elküldhetjük gyakorlatilag a saját Android 10 oprendszerre rendelkező telefonunkra e-mail formájában ezt a megkeresést. Ha megkaptuk az e-mailt a felkérésről, akkor gyakorlatilag csak rá kell nyomnunk, és onnantól kezdve automatikusan megnyitja az Energy alkalmazást az e-mailből, be kell jelentkeznünk a saját fiókunkba, a saját felhasználó nevünkkel, és nagyon fontos, hogy az legyen a felhasználó nevünk és jelszavunk, amit az előző, tehát az e-mail küldő telefonban megadtunk, hiszen gyakorlatilag ez biztosítja azt, hogy ugyanahoz a hálózathoz, ami már egy készüléken működik, hozzáférjünk. Onnantól kezdve az Android 10-es telefonunkon megkerülve úgymond a biztonsági hitelesítő rendszereket, üzembiztosan tudjuk elkezdeni használni azt a felületet, amit ugye a másik telefonon már elindítottunk és beüzemeltünk. És remélem, hogy mindazok a mobiltelefongyártó cégek, akik már bevezették az Android 10 operációs rendszert 2019 őszétől a telefonjukon, értesülnek ezekről a kapcsolódási problémákról, hiszen ez nem csak az otthoni, illetve a smart home eszközöket érintő gond, hanem autós tekintetben is számtalan problémával szembesülünk nap mint nap, ami ugye ennek köszönhető, hogy régi készülékekkel, Android 7, 8, 9-es operációs rendszerekkel tökéletesen működik mindenféle eszközön minden. Addig az Android 10-zel gyakorlatilag ez nem. Tehát van még mit, jó reggelt kívánok, van még mit faragnotok azon, hogy üzembiztosan működjön ez az operációs rendszer, és nem keserítik meg gyakorlatilag ezzel a kedves felhasználók életét. Úgyhogy én bízom benne, hogy mielőbb erre jönnek olyan frissítések, amik lehetővé teszik, hogy tényleg üzembiztosan működjenek ezek a készülékek, és ne legyenek ilyen anomáliák. Remélem, tudtam sokaknak segíteni azzal a néhány perces információáradattal, amit itt megpróbáltam átadni nektek, és ezáltal olyan megoldáshoz jutottatok, vagy juttok, amivel tényleg a saját életeteket valamilyen szinten meg tudjátok könnyíteni, vagy legalábbis ezeknek a termékeknek a tekintetében a felhasználási élmény az a maximálisra tud jutni. Úgyhogy ha tetszett a videó, akkor kérlek szépen benneteket még mindig iratkozzatok fel itt alul a YouTube csatornánkra. Megtaláltok már az Instagramon is, lájkoljátok Facebook oldalunkat, és nem utolsó sorban látogassatok el még mindig webáruházunkba, hiszen ezekről a termékekről is részletes információkat találtok, termékbemutató videókkal, egyebekkel megspékelve. Úgyhogy várunk mindenkit szeretettel, és ha bárkinek bármi kérdése van, továbbra is a komment szekcióban tegye fel a kérdését. Nagyon szépen köszönöm a mai figyelmeteket, további szép napot, sziasztok!